Nincs még vége ennek a farsangi mulatságnak. Most következik a második félidő. Igazából, akik beöltöztek, a világ szépségversenyt szerették volna, úgyhogy most rengeteg szépségkirálynő és király fog jönni. Fogadják őket nagy tapsal és sok szeretettel. Zene! Zene! Következik Miss Italia, Olaszország. Vérvörös. Igen, Olaszország legszebb lánya. Most pedig jön a Miss Hungary, Magyarország legszebb lánya. Japán következik. Pici piros cseresznyi a szája van neki, nem is látszik, hogy van neki. Most pedig jön Miss Spanyolország. Spanyolország legszebb lánya. Most pedig Miss Szíria következik. Szíria után Miss Románia következik. És most pedig jön Miss és Mr. Texas. Felvonulás után egy-két percet kérünk, hogy a zsűri eldöntse, ki lesz a győztes. Tehát az egy-két perc. Letelt az egy-két perc. Jó, letelt az egy-két perc. A Miss... Megvárjuk az zenét. A Miss Universe, az Mr. és Mrs. Texas lesz. Nagyon sok szeretettel gratulálunk neki! Szép király, gratulálok! Nagyon szépen szeretnénk megköszönni azt, hogy